A Krisztus születése utáni első évtizedekben az Alföld területén egy új, eddig csak a távoli kelet-európai sztyeppékről ismerős, iráni eredetű lovasnomád nép, a szarmaták tűntek fel, miközben a Dunántúlon megjelent a hódító Róma, létrehozva Pannónia provinciát. Ezzel megkezdődött egy hosszú, több mint 4 évszázadon keresztül tartó történeti periódus, melyben a Dunántúl és az Alföld eltérő kulturális világával rendelkező népei egymás mellett éltek békében és háborúban. Az egykor nomád, félnomád szarmata törzsek a Kárpát-medencébe költözve fokozatosan tértek át a letelepedett életmódra. Ennek fő oka, hogy a megváltozott élettér természetföldrajzi adottságai nem voltak alkalmasak a folyók mentén, az évszakok változásán és a legelők követésén alapuló vándorlásra, azaz a nomadizálásra. A hosszabb, rövidebb ideig lakott falvak és tanyák mindennapi életét, a növénytermesztés és állattenyésztés, valamint az ezekhez kapcsolódó feldolgozó és kézművesi ipartevékenységek képezték. Településeiken legáltalánosabb a félig földbe mélyedő peremház volt. Ennek tetőszerkezetét a legtöbb esetben egy középen álló ágas fa tartotta. A tetőt szerves anyagból, nádból, ágakból készíthették el, és minden bizonnyal földdel fedhették be. Ismertek voltak számukra a föld felszíni épületek is. Az ilyen jellegű házak sárból tapasztott falát függőlegesen felállított faoszlopok képezhették, melyekre a feltárásokról ismert cölöplyukak alapján lehet következtetni. Az épületek felszín feletti felmenő fala vesszővel vagy náddal lehetett befonva, melyet sárral tapasztottak be. A településen élő közösségek ételeik főzését, sütését nyílt tűzön, felszíni tűzhelyeken vagy kemencében végezték. Ezek napjainkra megmaradó emlékei a földbe vájt részek, azaz az átégett kemenceboltozat, sütőfelület és a kapcsolódó munkagödör. A kemencék hőtartó képességének fokozása érdekében a sütőfelületbe a legtöbb esetben összetört kerámia edénydarabokat tapasztottak be. A tűzhelyeken kézzel formált, rusztikus kinézetű, különböző méretű fazekakban főztek. Az élelmiszer tartósításának egy speciális, gyakran használt módja a füstölés volt. Elkészítéséhez 2 egymáshoz közeli gödörre volt szükség, melyek egyikéből a tüzelőteret, míg a másikból a füstölőteret alakították ki. A 2 gödröt a föld alatt egy vízszintes üreggel, a kürtővel kötötték össze, mely egyfajta kéményként funkcionálva elvezette a tüzelés során keletkezett füstöt. A szarmata viselet megismeréséhez írásos, képi és régészeti források egyaránt rendelkezésünkre állnak. A régészeti leletek alapján mind a férfiak, mind a nők felső ruházata 1 vagy 2 fibulának nevezett ruhakapcsolótűvel záródott. A férfiak bőszárú, lovagláshoz is kényelmes nadrágot, a nők szintén nadrágot vagy gyöngyhímzéses szoknyát hordtak. Lábukon puha bőrből készített cipőt vagy csizmát viseltek. A nők viselete a II.-III. Századtól rendkívül színpompás lehetett, melyre a temetkezésekben eredeti helyzetben megmaradt, olykor több száz darabból álló, különféle anyagú és formagazdagságú gyöngyhímzések utalnak. Annak ellenére, hogy Hérodotosz történeti leírásában a szarmaták őseként harcias hölgyek, az amazonok is szerepelnek, régészeti és történeti adatok alapján a fegyverforgatás a férfiak általános feladata és kötelessége volt. Rövid karddal, lándzsával és íjjal, nyíllal harcoltak. A szarmaták Kárpát-medencei több évszázados történetének a hunok európai előretörése során nyugati irányba meginduló népvándorlások sora vetett véget. Ettől kezdve település területük lecsökkent, a népesség fokozatosan megritkult, majd felolvadt az újonnan érkező kulturális közegben.